Üdvözlök mindenkit! Ezen a foglalkozási helyen arról lesz szó, hogyan kell úgy futni, hogy ne dőljünk el már 5-10 perc után, mint a rohadtnád. Főleg azoknak szeretnék segíteni ebben a néhány percben, akik még csak barátkoznak a hobbifutás gondolatával, és nem jöttek rá még maguktól ösztönszerűen a helyes légzéstechnikára és tempótartásra. Nem mondhatnám, hogy jó magam egy igazi futóbolondnak számítanék azzal a heti egyszeri 6 kilométeres terepfutásommal, amire nagy nehezen rá szoktam venni magam, mert tényleg csak egészségügyi megfontolásból teszem, nem azért, mert rajongom az ilyen jellegű testmozgásért, de azért némi jó tanáccsal talán szolgálhatok. Előzetesben annyit, hogy van ez a bizonyos futótempó, vagyis a futást és kocogást egymástól elhatároló mesdje, ami úgy néz ki, hogy 8 perc per kilométer. Ez azt jelenti, hogy ha 8 percnél gyorsabban futsz le egy kilométert, vagy 8 perc alatt, akkor az még futásnak minősül, viszont ha ennél lassabban, akkor az már csak kocogásnak. Hát igazából el nem tudom képzelni, hogy kitalálhattak ki ezt a fajta bekategorizálást, de biztosan csak valami mozgásában korlátozott sportember lehetett az úriember, mert hát ha magamból indulok ki, én személy szerint 5 perces kilométereket futok egy meglehetősen lightos ütemben. A 6 perceseknél már szó szerint azt érzem, mintha vánszorognék, de hát ilyen 8 perces, hát a 8 perces az annyira lassú, hogy gyakorlatilag 8 perc alatt nem lefutok, leghúszok egy kilométert, úgyhogy nem is értem, hogy lehet azt már egyáltalán futásnak vagy kocogásnak nevezni. Pedig hát ez még csak a határ, mert elméletileg a kocogás az lehet akár 9 vagy 10 perces kilométer is, hát azt meg aztán már végképp nem értem, ott tényleg csak kakas lépésben totyogva kell haladni, vagy valahogy így, hogy az ember ilyen időt teljesítsen. Na mindegy, nem is az a lényeg, térjünk rá arra, amiért jöttünk. A futást attól függetlenül, hogy már önmagában is bemelegítésként szokták alkalmazni egyéb sporttevékenységek mellé, akkor is be kell melegítenünk, hogyha csak szimplán futni fogunk. Ez nem áll túl sok mindenből, annyi, hogy bemozgatjuk a csípő, térd és bokaizületeket, majd egy kevés nyújtás. Erre a bemozgatásra van egy szerencsés gyakorlat, ami úgy néz ki, hogy megfogjuk a térdünket, térdkörzés, így berogyasztva, kicsit hátrébb lépek, így zanzásítva megmutatom mégis miről van szó, mert nem szeretném senkinek az idejét rabolni. Tehát megfogjuk a térdünket, berogyasztva, és 20 térdkörzés. Egyik irányba, 20 a másik irányba, majd 20 kifelé, és 20 befelé. Amint ez megvan, ez elég rendesen átmozgatja mind a 3 izületpárost, csípőt, térdet, bokát. Amint ez megvan, jöhet egy kevés nyújtás, ami úgy kell, hogy kinézzen, hogy 3-4-szer legugolunk, úgy teljesen elazítva a lábunkat, hogy abszolút ránehezedjen minden súly, jól ki tudja nyújtani az izmokat. Ettől szépen megnyúlnak a comb és vádlizmok, valamint a gerinc deréktáji szakasza. Majd a futás befejeztével a nyújtást ugyancsak el kell játszani, főleg a gerinc miatt egyébként, és a guggolás után még annyi kell, hogy hajolgatunk zárt lábbal, terpeszből, tök mindegy kinek, hogy kényelmesebb. Ez azért nagyon fontos a gerinc szempontjából, mert futás közben elég rendesen összerázkodnak a csigolyák. Na most ezzel a gyakorlattal viszont lehetőséget adunk a csigolyáknak, hogy eltávolodjanak, egymástól visszatávolodjanak, így elejét vehetjük a későbbi porckorong deformitásnak, vagy esetleg porckorong-sérnek. Oké, amint ez megvan, ez a kis bemelegítés, vagy bemozgatás és nyújtás, akkor már jöhet is a futás a megfelelő légzés technikával, ami úgy néz ki, hogy 2 légzés be, 2 légzés ki, és ez mindig a lépésekhez igazítva. Egy kicsit hülyén fog kinézni, de azért megmutatom, tehát valahogy így. És hogyha gyorsabban futunk, természetesen gyorsabban lélegzünk, ha lassabban, akkor pedig lassabban. És ha úgy érezzük, hogy kezd fogyni a szufla, akkor meg lehet ejteni egy olyat, hogy 10, 20 vagy 30 lépéspáronként egy hosszabb, 3-4 lépéspáron át tartó mély sóhajtást végzünk. Hogy kinél mikor jön ez az ingerencia, ez csak az egyén és edzettségi szint függvénye. Aztán a légzés. A közhiedelemmel ellentétben teljesen mindegy, hogy most orron át, szájon át lélegzünk, vagy egyszerre mindkettőn, vagy egyikenben, másikon, tök mindegy, nincs jelentősége. Egyedül ezt az egy szabályt kell betartani, hogy a légzést mindig 2 ütembe be,
2 ütembe ki, és csak a lépésekhez igazítva. Hogyha tartjátok ezt a módszert, akkor azt fogjátok tapasztalni, hogy jóval korábban át fogtok esni a holdponton, jóval később fogtok elfáradni, mint abban az esetben, amikor csak ziháltok össze-vissza. Azon kívül megúszzátok a hiperventilációs, a tahikardiás tüneteket, plusz még az oldalatok sem fog szúrni, ott az alsó bordalat tudjátok, ami általában leszokta nullázni a futókat. Igazából ennyit kell csak erről tudni. Ha ezt így csináljátok, ahogy felvázoltam, akkor akár maratoni futóká is válhattok idővel, persze, hogyha csak van elég kitartás bennetek, hogy föledzétek magatokat egy ilyen 42 kilométeres távhoz. Nekem személy szerint nem lenne, de mindegy, ez nem érdekes. És ennyi az egész. Ja, és még valami. Ha valaki úgy menne futni, hogy ilyen iPhone-nal, meg nem is tudom miféle zenecuccokkal, akkor felejtse is el, amit itt az imént felvázoltam, mert a lépéseket összehangolnia így módon a légzéssel, zenehallgatás mellett abszolút képtelenség. Ha csak nem minősültök valamiféle genetikai csodának. Na, hát ennyi erről a futótechnikáról. Köszönöm a figyelmet, a foglalkozást befejeztem. Szevasztok!